Ma 491 napos a világ. Magyarország több mint 7500 polgárával nagyhatalomnak számít, negyedik az országok rangsorában, USA, Indonézia és Románia után. Ez igaz? Nem. Helyesbítek. Ma 491 napos az E-világ. E-Magyarország több mint 7500 E-polgárával E-nagyhatalomnak számít, negyedik az E-országok rangsorában, E-USA, E-Indonézia és E-Románia után. Teljes joggal elvárom, hogy ne rinyáljon senki sem, mert a boldogsághoz több se kell ide. Ez az E-Republic, vagy ejtsük magyarosan E-Republiknak. Ez egy stratégiai játék, ami a valós világot próbálja meg leképezni valahogy egy ilyen számítógépes játékká. Ugyanúgy vannak országok, méghozzá pont ugyanazok az országok vannak, amik jelenleg is a Földön léteznek. Ezek vannak régiókra osztva, és hát ezeket a régiókat lehet elfoglalni egymástól. Igazából ez a játéknak a savaborsa. Kis Ákos naponta körülbelül 1 órát játszik az E-Republikkal, katonai pályát szeretne befutni a szocioszimulátorban, politikai, üzleti vagy médiamágnás ambíciói egyelőre nincsenek. Egyébként lehetnének, ez mind-mind olyan karrier, amit szorgalmas kattingatással ki lehet építeni az E-világban. Ez az első felület, amivel az ember találkozik. Bal sarokban itt látható az én avatárom, ez az, amit mindenki más lát belőlem, ez csak egy kép, mindenki szabadon választhatja meg. A jobb felső sarokban pedig egy ilyen tanácsadó már is reklamál nekem, hogy elfogyott az ételem, tehát jó lenne, ha vásárolnék magamnak, és hogy holnapra már legyen táplálékom, és ne halljak lehetőleg éhen. Mi az, amit meg kell tenni virtuális állampolgárként ahhoz, hogy az ember ebben a rendszerben létezhessen, fenntarthassa magát? Hát majdnem mindazt, amit egy valós rendszerben, ugyanúgy naponta dolgozni kell, ezért az ember fizetést kap. Nem árt, hogyha az ember edz is néha, hogy karban tartsa magát. Mindezt persze kattintásokkal. Természetesen, természetesen. Amit még itt láthatunk, a legfrissebb események, mi történt a nagyvilágban, éppen milyen harcok folynak. Az én nevem alatt jelenleg indonéz zászló található, mert jelenleg Indonéziában tartózkodom. Ennek megvan az oka többek között azért, mert Indonéziában jelenleg sokkal jobbak a fizetések, mint Magyarországon. De amikor olyan cselekmények vannak, tehát például harcok, hogy Magyarországnak szüksége van, megvannak a fórumaink, ahol egymást értesítjük, és mindenki hazatelepül. És akkor hazajössz. Így van, hazatelepülünk, és akkor a megfelelő helyen harcolunk. Akinek ez nem tetszik, tényleg menjen innen el. Na de barátom, nyugodtan, tényleg. Az e-állampolgárok játék közben chat csatornákon keresztül kommunikálnak egymással. Ez az egyik formája annak, hogy megbeszéljék közös stratégiájukat, például, hogy egy adott zászlóalj mikor támadjon. E-Magyarország egyébként most kezd fellélegezni, lassan visszafoglalja régióit E-Romániától. A felszabadításban nagy szerepet tulajdonítanak egykori E-elnökünknek, Quicksilvernek, aki egy cikkével valóságos toborzási hullámot indított el. E-Románia elfoglalta E-Magyarország majdnem összes régióját. Amikor én csatlakoztam, akkor már csak Győr és Székesfehérvár volt magyar kézem, és hát ekkor jött az ominózus, elég sokhoz eljutott üzenet az Indexen, és hát azóta Szeged... hogy regisztráljanak, meg hogy regisztráljanak, igen, és segítsék el Magyarországot. És hát Szeged lett ezáltal az egyik ilyen nagyon fontos ilyen mérföldkövünk. Legalább 3-szor szaladtunk neki, hogy visszafoglaljuk, és talán nagyjából 9-10 napja ismét magyar kézen van Szeged. Zsolt és Dávid is játszik, önérzetből, vagy csak azért, mert izgalmas az E-republikos élet. Zsolt a szegedi csatában is részt vett. A szövetségesek más irányból csináltak támadásokat, amiket elterelő hadműveletek voltak, ezért a románok nem időszpontosítottak minden haderőt, ezért tudtunk győzedelmeskedni, de szerintem még mindig erősebbek a románok. Mit tudtok arról a találkozóról, ami a román E-republik játékosok és a magyar E-republik játékosok között volt, azt hiszem 1 vagy 2 hete itt Szegeden? Igen, itt volt Szegeden, ilyen még nem történt az E-republik története során. Már hogy találkozzanak a felek, akik hogy a játékban gyakorlatilag ellenfelek? Igen, hogy valóságban, hogy lássák is egymást, ne csak a karakterképek meg ilyenek. Én úgy olvastam a E-republik újságokból, hogy ez jó hangulatban telt el, mindenki boldogan emlékszik vissza, nem volt semmi
probléma a két nemzet között. E-Románia nagyhatalmi mivolta és világuralmi ambíciója egyébként nem véletlen. A programot két román fejlesztő találta ki. Az E-Republik történelmének fő szervezőereje egyébként a benne működő e-sajtó. Újságokat írnak a játékosok, hogy nekik mi a véleményük a játékról, politikai nézeteket osztanak meg, és ezekhez lehet kommentelni, tehát én is tudok írni, beszélgetni más játékosokkal, politizálni. Persze csak a E-Republik politikával, nem a valósan. Dávid, te is politizálsz az interneten? Már az E-Republikon? Hát azért annyira nem foglalkozok vele komolyan, de néhány hónappal ezelőtt én is egy internetes fórumon akadtam rá erre, és hogy is mondjam, kicsi és értette a nemzeti öntudatomat, hogy országunk idegen megszállás alatt áll, és erre érzett felhívásra csatlakoztam én is a játékosok táborához. Mennyire szól ez a játék arról, hogy az ember kicsit a történelemből fakadó sértettségét kiélje valahol, és ezt viszonylag gátlástalanul tehesse meg az interneten keresztül? Gátlástalanul semmiképpen sem kéne, és hát van egy ilyen irányelv, hogy a valós életet nem szabadna összekeverni az E-Republikos játékkal. Ez irányelvnek mindenképpen jó. Az E-Republikban, Magyarországon nem volt Trianon. Itt Magyarország mindig akkora is volt, amekkora jelenlegi Magyarország a valós életben. Nem volt 1848-on, viszont volt Szegednek felszabadítása.